Tele volt az autó, integetett, hogy tele volt. Which country you know in Europe? Europe, no. Nothing? Nothing to know? We would like to go to Beijing. Merci azt mondja, jön valaki, állítsuk meg. Amúgy lehet hamarabb vinni el minket, mint egy autó. Az is lehet. Sziasztok! Elérkezett a nap, elmegyünk ma a kínai nagyfalhoz, ahhoz a részéhez, amit úgy hívnak, hogy Huanghua Csöng. Ez egy ilyen picit ismeretlenebb típus, elvileg kevesebb turista lesz, és ott folyik a folyó is mellette, úgyhogy ezért választottuk ezt. De egyébként több pontja van, amit innen Pekingből el lehet érni, hol közelebb, hol távolabb. Ez olyan 70 kilométerre található, és már hívtuk is a taxit, mármint ilyen Didi alkalmazással hívtuk a taxit, vagy az Ubert, ez olyan, mint az Uber otthon, és akkor ő fog jönni értünk, elvisz minket, és olyan 1,4 órás út vár ránk. Körülbelül 220 yuanbe fog kerülni. És akkor itt is van, ez az, itt a rendszáma, mutatja az applikáció. Olyan kocsit választunk, ami nem büdös, mert a múltkori elég büdike volt, bagószagú. Nem akarunk másfél órát ilyen bűzbe utazni. Ni hao. Ni hao. És akkor most kéri a visszaigazolást. Oké, beírja. És ezzel megerősítjük, hogy mi vagyunk azok. Szépen haladunk, még nem értünk ki a városból, meg vagyok elégedve a kocsival, a sofőr jól vezet, biztonságosan, úgyhogy szerintem megtartjuk. Itt egy fizetőkapu, szépen áthaladunk rajta. Úgy azt nézem, hogy az autópálya itt is hasonló, mint bárhol mondjuk nálunk Európában, vagy amit eddig megszoktunk. 3 sáv van, középen egy elválasztó, és tök jó meg van csinálva itt is az elválasztó, igazából azt akarom csak megmutatni, hogy ilyen műanyag lemezek vannak felszerelve, hogy a szembejövő ne vakítson, hogyha sötét van. Kivilágítva az autópálya, mint legtöbb helyen itt sincs, ez ilyen belga sajátosság, és lassan le fogunk menni az autópályáról, és főutakon fogunk menni. Az autópályán a sebességkorlátozás ezen a szakaszon, ahol mi jöttünk, 110, illetve 120 km/h. És akkor itt is ugyanúgy, ahogy lejövünk az autópályáról, lesz egy fizetőkapu, szépen átmegyünk rajta, és haladunk tovább az útirányunk felé. Megváltozott a táj, és már csak 3 kilométerre vagyunk a célunktól, és mindenfele erős hegyek vannak, és mindenfele látni már a kínai nagyfalat. Fantasztikus, itt a mellettünk levő folyó pedig be van fagyva. Legalábbis vannak olyan részei. Most behozott minket az autóval egy ilyen kis utcába, és a bal oldalon ott voltak a parkolók, onnan lehet elindulni, felmenetelni szerintem a bejárathoz, mert hogy azt mutogatta, ő se beszélt angolul, de szerintem ez olyan szempontból nem probléma, hogy most a modern világban van fordító, szóval hogyha megmutatjuk neki, hogy mi mit szeretnénk, és ő is használja a fordítóprogramot, akkor simán megértjük. És azt mondta, hogy oda kell menni, és akkor ott van a bejárat. De most nagyon vidéken vagyunk amúgy, szóval szerintem tök jó lesz. És ez azért jó, mert hogy emellett a rész mellett itt folyik a folyó, és hogy nagyon látványos, mert van egy ilyen nagyon-nagyon felkapott rész, ahova nagyon-nagyon sokan szoktak menni, ott azt írták, hogy tömeg van. Aztán van egy másik, a Muti anyu, oda is többen szoktak menni.
az szerintem olyan időben jó, amikor jó idő van. Szóval, hogy felmész egy ilyen felvonóval, bobbal meg le tudsz jönni. Szóval az akkor jó, ez meg akkor jó, amikor ilyen idő van. Szevasz, cica! Itt a cica, nézek, ide dörgölőzik hozzám. Szia! Szóval ilyen időben, amikor most mi itt vagyunk, szerintem ez tökéletes lesz. Plusz, még kevesen is vannak eddig. És ilyen Szia. szép cica ide szaladt hozzám, nézd meg. Cici. Hoppá, nézzek, ide fel is ugrott rá. De azért azt nézzük meg, vagy figyelj meg, hogy itt vagy a faluhelyen, mit tudom én, világ végén, és itt is van kamera. Mindenhol. Azért figyelnek. Cicus. De szerintem azért ez azért jó. Most, hogyha sokan mondják, hogy kémkednek, meg megfigyelés, meg mit tudom én, ez oké ez a része, de Ez nem oké, de tudomásul vesszük. ez egy más ország. Nem arról van szó nagy rész szerintem, hogy megfigyelés, tehát ez az én véleményem, meg sokat olvastam róla, hanem hogy inkább amikor ilyen sok ember van, akkor hogy tudod kontrollálni? Hogy tudsz kontrollálni mindenkit? Tehát ez jó bűnmegelőzésre is a kamera, hogy így téged megfigyelnek. Vagy hogyha már megtörténik a baj, akkor megtalálják az elkövetőt. Sok kamera egyébként most már a modern világban mesterséges intelligenciával van felszerelve, ami azt jelenti, hogy már az arcodból, a viselkedésedből, a mimikádból meg tudja állapítani azt, hogy te rosszra készülsz. Szóval ilyenek is vannak, ilyen megfigyelő rendszerek, hogy a baj megelőzésére is szolgálhat. És hogyha valaki figyeli a kamerát, vagy bejelez, akkor azonnal szólnak, és rögtön le tudják akár az illetőt kapcsolni. És szerinted most az én arcmimikámból, amikor most így elkezdtünk sétálni felfele, látszódott az, hogy én meg fogom simogatni azt a cicát? Már látszódott, mert már, mikor már jött feléd, akkor már elkezdtél mosolyogni, úgyhogy már tökre látszódott, hogy te itt cicasimogatásból leszel. Az AI Igen, tudta. igen. És most így, amikor jöttünk, még egy másik dologról is olvasgattam, így másoknak a véleményét is, fórumokat, meg stb. És elgondolkoztató, hogy hát panaszkodnak az emberek, hogy ide jönnek, és nem működnek a Google szolgáltatások, meg az ilyesmik. De most nézzük meg, hogy ez igazából egy zárt világ, és teljesen érthető. Van egy olyan része, hogy mivel a Google amerikai, nem akarja a kormány, hogy megfigyeljék az embereket, hogy mit csinálnak, miben mesterkednek. Illetve azt sem akarják, hogy az itt lévő emberek olvashassanak olyan információkat, amivel szídják az ő kormányukat, és ezt azért nem akarják, hogy ne hozzanak instabilitást a rendszerbe. És ez is szerintem egy tök érthető dolog, hiszen azért Kína tehát évszázadokig zárva volt a világ előtt. És még mindig megmaradt ez a kicsit ilyen bezártság, ami normális. És hogyha te idejössz külföldiként, nem kell más tenned, csak olyan VPN-t használod, ami működik. Ez az Express VPN, itt vagyunk vidéken, a halálba. Itt is működik. Itt vagyunk a fal irányába, ideértünk. Van kirakodóvásár, maga, kezi csokolom. Kezi csokolom, néni. Csokolom. 3 fok van, napsütés. Az emberek nem tülekednek, oda nézz, nem tülekednek, ott a fal, hoppá, közben pofára esek. Várjál, először mielőtt megveszem a jegyet, ide kimegyünk. Szóval ez itt a folyó, illetve van itt egy duzzasztógát szerintem, igen. Kitaláltuk, hogy duzzasztógát, igen, ott van fent. Rengeteg áramra van szükségük a kínaiaknak, ami érthető. Föllülről fogjuk látni a feldúzzasztott folyónak a részét,
és oda fogunk felmászni, ott fölül. Ott a fal. Megvesszük a belépőt, 60 yuanba kerül, és szépen fel fogunk ballagni. Én azt mondom, és az a véleményem, hogy 3 fok van, gyönyörű szép napsütés, és engem nem fog zavarni, hogy felfele kell sétálnunk, mert legalább egy kicsit felmelegszünk. Na, nézzük meg először a térképet, hogy mit fogunk látni, utána megveszünk a jegyet, és ballogunk felfele. Tiszta jó, mi? Ezt a részét amúgy a nagyfalnak Huanghua Chengnek hívják, vagy Csöng. Huanghua Cheng. Itt is van amúgy lehetőséged lecsúszdázni, lebobozni, de mi szerintem nem azt fogjuk választani. Sőt, vonat is van. Vonattal is lehet menni. Itt, ha fölmész, akkor itt lehet csúszdázni nyáron. Itt vagyunk. Szóval ez még akkor nyáron is egy jó program. Ugyanolyan jó program lehet, mint hogyha mondjuk elmentek a muti anyuhoz. Csak, vagy lehet, hogy még jobb, nem? Mert itt csúszdázni is lehet. Ezt nem is tudtam egyébként, úgyhogy ez érdekes. Na mindegy, menjünk be! Mi az? A rafting. Szóval... És te tudod, hogy miért extra jó, hogy itt vagyunk? Mert hogy régen volt a Mulan, és ő is, abban is benne volt a kínai nagyfal, meg a hunok, meg a stb. És ez ilyen gyerekkorral kapcsolatos élmény, hogy most, nekem legalábbis, hogy most itt vagyunk a nagyfalnál. Ez egy történelmi hely, óriási. A Holdról is látszik. Ezt szokták mondani. Na, hát akkor Na, gyite! megvesszük a 60 yuanos kis belépőnket szépen. Ciao. Nem kell hozzá útlevél se, egy jegyet nyomtatott, kettőnknek elég, 120 yuant fizettem érte. Hogyha nagyobb táskával érkeznétek, és szeretnétek eltenni, akkor itt van rá lehetőségetek. És most pedig akkor szépen elindulunk a nagy falhoz. Ni hao. 芊芊，不客气。芊芊。Na, megmutatta, hogy merre kell menni. Az az első, hogy ki a napra, így. Szépen ballagunk. Lakeside Great Wall. Gyönyörű szép lesz. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy milyen lesz a kilátás onnan fentről. Ni hao. Ni hao. We are from Hungary. Hello. From Hungary, middle of Europe. Oh, You know where it is? You know? You know? Budapest? no late. Ah, okay, okay. Which country you know in Europe? You don't know. Nothing? Nothing to know? Yeah, I know a little. Italy, Europe, Germany, Italy. Austria. I never. Never been there? Yes, I never been there. Ah, okay. You But I have to know go. that. You will love it, for sure. Europe is so cold. Not that much cold than here. Here is also very cold. Really? Yeah, here in Beijing, yes. Oh. It's really cold in the last couple days. Oh. But you know, we are really nose. So, okay. How many days? You are from here, from Beijing? Yes. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye. Have a good day. You too. Okay. Elég meredek ez a lépcső. És ami nekem nagyon érdekes volt, hogy kutyát nem szabad ide hozni. Tehát nem engedik be. Hozhatod, csak nem jöhet be. Nagyfal tematikájú kuka. Lehet hajókázni, átlibegőzni a tó fölött. Menetelünk felfele. Jó kis combgyakorlat. A család lemaradt. Ide értünk. Itt vagyunk. Megnézzük a táblát először, és megyünk itt balra, fel a nagyfalra. 1404-ben építették ezt a nagy falat. Hú, és be van fagyva a tó. Ide néz, oda néz, a kutya fáját neki. Innen is milyen jó, oda néz, milyen jó látvány fogad. Amúgy a fal az több mint 21 000 kilométer hosszú.
és már az időszámításunk előtt a 7. században kezdték el építeni, tehát tényleg baromi régi, de azok, amiket most látunk, ezek a szép kőfalak, ezek a Qing dinasztia idejéből származnak. Mert hát az idő során 2000 évig építették körülbelül, és az idő során nyilván, hogy újították, bővítették, meg változtatgattak rajta. Eddig fölfele jöttünk, most lefele kell menni. Megmásszuk itt fel-lefele a hegyet, völgyet. Még hogyha valaki át szeretne menni, akkor át is tud sétálni a hídon. Mert amúgy onnan szemből szokott indulni ez a rafting. Na de ez milyen jó már, nem? Hogy nyáron, hogyha idejössz, akkor milyen szép látvány ez az egész. Itt ez csak egy ilyen kilátó. Ez nincs nyitva a nagy közönség előtt, itt ez a rész. Azt ne felejtsük el, hogy nem minden oldalon, vagy nem mindenhol ilyen szép egybefüggő a nagy fal, hanem azért az idő során már megkopott, mert mint például itt. Gondolom itt is egybe volt, csak a víz az folyamatosan kimosta, és nyilván, hogy a legturistásabb részeken van a leginkább karbantartva. Itt meg megnézheted a maga valóságát, hogy az évek során mit tett vele az idő. Azt gondolom, hogy nyáron a raftinggal ide érkezel meg. Ez a nyári Csúszda Park, nem? Igen. Ide érkezel meg. Hát gondolom ez is rég nem volt használva. De nem úgy néz ki, mintha idén itt csúsztak volna. De szerintem még tavaly sem. Bár a fene tudja, lehet, hogy rendbe teszik. És akkor most megint felfele megyünk. De egy akadálypálya. Nyugalom van, csend. Annyira sekély a víz, hogy teljesen be van fagyva. Kína azért kezdte el építeni ezt a nagy falat, hogy megállítsa a nomád törzseket, a szomszédokat, hogy bejuthassanak ide az ország területére, és a kezdetekkor különálló falakat építettek, ugye részenként, és akkor később kezdték el összekötni őket. Tehát a legelején ez nem egy egybefüggő fal volt. Időszámításunk előtt 206, időszámításunk után pedig 220 körül a fal szerepe az teljesen kibővült, katonai védelemre szolgált, és biztosították a Sejem útvonalat, mert abban az időben már ez is nagyon fontos szerepet játszott, és rengeteg új szakasz készült, főleg nyugati irányba. Nagyon figyelni kell, mert nem egyformák ugye a lépcsőfokok, és nagyon meredek is. Egész a messzi távolba is lehet látni, ezen a hegyvonulaton, ahogy a fal végig megy a gerincén a hegynek. És ott száll el egy repülő pontosan így a fal mellett. Biztos, hogy csodálatos látványa lehet a repülőről, aki menetirány szerinti bal oldalt ül, láthatja a nagy falat. És annak idején nem voltak nyilván ilyen menő kamerarendszerek, meg stb. De hát hogy tudtak jelezni egymásnak, ugyanúgy, ahogy mikor mondjuk, hogyha mi eltévednénk, jelzőtűzzel például. Hát, hogyha jött az ellenség, akkor azonnal gyújtottak valamilyen fajta féle jelzőtüzet, és rögtön tudtak reagálni. Most pedig megyünk és benézünk az őrtoronyba. Lássuk a medvét. És ez itt már, amit láthattok. Ez a toronynak a belseje, és mindegyik oldalon
kis ablakok vannak, hogy minden oldalról kilássanak, hogyha jönnek a támadások, azonnal tudjanak jelezni. És érdekesség, hogy ebbe a habarcsba ragacsos rizst kevertek, mert a rizs az tele van keményítővel, és emiatt jobban összetapadt, és jobban összefogta Tényleg? ezeket a téglákat. És azt kötötte meg. Oda néz, micsoda mélység van ott lefele, és egy üveghídon fogunk majd átmenni. Igen, mert a fal az nyilvánvalóan nem egyenes, hanem hegyen, völgyön, dombon, vízen keresztül megy, és ez egy természetes akadály is volt a betolakodókkal szemben, mert a bejutás vagy az átjutást azt sokkal inkább megnehezítette. Illetve nem mindenhol egybefüggő a fal, mert ahol jóval szélesebbek a folyók, oda nem építettek, mert a folyó maga is egy akadályként szolgált. De hát ez tényleg fantasztikus, ahogy ez az egész kinéz meg, hát itt lenni. És én annak örülök. És annak most külön örülök, hogy jóval kevesebben vannak, mint eddig. Már nem azért, mert hogy annyira zavart, mert tényleg nagyon gördülékenyen mentek a dolgok, hanem csak egyszerűen szerintem ehhez a falhoz az kell, hogy így átérezd, hogy kell egy kis nyugalom. Az ember egy kicsit elgondolkodjon, és élvezze ezt a látványt. Induljunk akkor el lefele. A kérésem az annyi, hogy óvatosan kapaszkodjál, jó? Te is, mert nagyon meredek. És nem lenne olyan jó érzés innen lebukfencezni. Merci úgy megy lefele, mint egy gép. Én meg itt szerencsétlenkedek. Üveghídon akarok átmenni, meg mindenen. Meg a óperenciás tengeren túl. Csak jussak le. Megfogjam a kamerát? Nem Szívi. kell. Hú, de ideg ez a Jaj, kormány. lehozzalak. Gyere. Gyere, csicsici. Javaslatunk a kínai falra látogatóknak bármilyen évszakban megfelelő cipő viselése. Tehát mondjuk jöhetsz mezítláb is, csak nem biztos, hogy olyan vicces lesz. Inkább olyan cipőt viselj, vagy papucsot, amiben biztonságos a közlekedés. Szóval, hogyha te úgy érzed egy ilyen tangapapucsba, hogy te itt tudsz közlekedni, hát akkor nagyon ügyes vagy, és gratulálok neked. És megtapsolhatod magadat, hogy ha leveszed a tangapapucsot a lábadról, és így összecsapkodod. Látjátok, hogy másznak lefele az emberek? Valaki vándorbottal, vagy ezekkel a walking stickkel jönnek. Nagyon jó. És gyerekekkel is el lehet ide jönni, nekik is biztosan nagy élmény, főleg, hogyha a nyári hónapokban jöttök, és motiváljátok őket azzal, hogy de hát lefele le fogunk csúszni! Látom, hogy itt kikapcsolódási lehetőségre van mód, így jeleztek kürtön egymásnak bizonyos esetekben, gondolom. Ott pedig ilyen jégen lehet biciklizni, meg csúszkálni. Ez is milyen jó. Pingmi. Igen, de viszont lehet a jégen bringázni. Mikor leértünk az üveghídra, szépen most ezen ballagunk. Mielőtt valaki azt gondolná, hogy csoporttal jöttünk, akkor szeretném eloszlatni a tévhitet. Velük csak így összeverődtünk, pont akkor vannak ott, ahol mi. Walking on a Chinese wall, waiting for the coins to fall. Butterflies but painted wings, hear the whisper of the wind. By the stream the rocks unfold, tide across the mountain gold. Sunrise paints the eastern sky. Átballagtunk
az üveghídon, és akkor itt most megint megyünk felfele. Itt a kislány is. Szépen haladt. Hú, de ez nagyon meredek rész. Ez a vízszintes, a kamera vízszintesen áll, és ilyen a korlát. Ez ilyen falmászás szó szerint. Nem falon, hanem falra mászás. Na. És akkor itt lehet látni, hogy ha itt tovább megyünk erre felfele, vagy mennénk, akkor hova jutsz ki? Van egy felső kilátó, le lehet jönni ilyen kabinos lesiklóval, illetve lehet tovább sétálni a falon. Viszont mi egy kis kört itt teszünk, megyünk itt errefele. Itt az üveghíd után viszont van egy nagyon jó kis ilyen zöld felület, nyáron biztosan zöld és szép lombos. Lehet piknikezni, szóval ez egy egész napos programnak is akár simán elmegy. Ez a távcső is úgy működik, hogy nem ám így bedobod a malacperselybe a pénzt, hanem a QR kódot leolvasod, és akkor úgy tudsz fizetni. Bele van építve. És a fal az nem feltétlenül azért volt, hogy a seregeket teljes mértékben visszatartsa, hanem hogy lelassítsa őket, hogy fel tudjanak készülni a támadásokra. Viszont volt egy nagyon nagy áttörés, mégpedig a 13. században, amikor a mongolok Dzsingisz Kán és az utódai vezetésével nem csak egyszerűen áttörték a falat, hanem végül egész Kínát meghódították. Kihasználták azt, hogy vannak gyengén védett szakaszok, volt akkor abban az időben politikai káosz, illetve belső problémák. Hát ennek eredménye az lett, hogy Kína mongol uralom alá került. Itt ezen a részen lehet lejönni a siklóval, a kabinossal, illetve itt a bobbal. Most, hogy ide jöttünk és megnéztük, igazából kiderült az, hogy sokkal több szórakozási lehetőség van, mint a többi része, mint a legturistásabb részen. Mert itt van például, lehet menni nyáron kenúzni, akkor ott a domboldalon itt jön le a bob, akkor van ilyen vízicsúszda, van kemping, minden van, és sokkal kevesebben vannak. Ráadásul, ahogy mondtuk, a sofőrünk 1 óra alatt elhozott ide, és 140 juánt fizettünk az útért, ami szerintem egy tök korrekt ár. Hogyha felfele kerekítünk, az olyan 20 euró. Itt megyek a mellényér, hogy ki tudjalak majd húzni. Itt van pont. Jó helyen akarsz bemenni. Jégfürdő. Átmehetek? Csak azt csinálsz, amit akarsz. Gyere vissza, jó? Mert ropog a jég. Okos. Igen, mert nem akarom, hogy beteg legyél, hogy beszakadjon, és hogy ki kelljen, hogy húzzalak. Jó van, na megyek már. Ne izgulj. Gyere, felsegítelek. Maugli. Itt viszont nyitva van a mosdó. Én innen látom. Itt el tudunk menni, kultúrált körülmények között. Merci kérdező, hogy ebbe lehet-e kiabálni. Na gyerünk! Írjátok meg, hogyha már jártatok itt mondjuk olyan időszakban, amikor működnek ezek a szórakoztatási lehetőségek. Kíváncsi vagyok, hogy olyankor tényleg sokan vannak-e, vagy elviselhető. Persze attól is függ, hogy ünnepnap van-e, vagy mondjuk tavaszi fesztivál, vagy nyár főszezon. Írjátok meg a komment szekcióba, léci. Ezt nagyon szeretjük, ezt a darvidát. Paradicsomos, bazsalikomos.
Jelentem, hogy leértünk ide a kisvárosba, és már hívjuk is az autót. Körülbelül ugyanolyan áron fognak visszavinni, mint ahogy hoztak minket. Amúgy a taxikat ki szoktuk ütni az applikációból, mert általában drágábbak szoktak lenni, illetve sokszor jobb autók szoktak jönni, csak úgy simán, jobban fel van szerelve, tisztább. Nekünk eddig nagyon jók a tapasztalatok vele. Mikor osztottuk meg az Insta sztorikat, akkor kérdeztétek, hogy ez a sapka, ez milyen sapka? Hát ezt a sapkát, ezt mi készítettük, mi hímeztettük. Sokáig tartott a kiválasztása, mert olyan 1 évig vaciláltunk, hogy jó minőségű legyen a sapka, akkor jó legyen a varrás, olyan részletes, amilyet mi szeretnénk, és akkor végül így az utunkra úgy gondoltuk, hogy most már készüljön el, most már tudjuk magunkkal vinni, és akkor így az oldalán rá van írva a név, és elől pedig itt van a logó, úgyhogy ez ilyen sapka. Kézzel készített. Szigorúan kézzel hímzett. Kézzel készített sapka, ez pedig egyébként Olaszországban csinálják ezt a sapkát, a hímzés azt pedig Magyarországon készítették el nekünk. Kérnénk szépen minden olyan csatornatagot, aki 8 hónapnál tovább van feliratkozva, tehát 8 hónapon túl van már feliratkozva a csatornatagságra, hogy írjon nekünk egy üzenetet, és mindenkinek szeretnénk akkor küldeni egy ilyen sapkát köszönetképpen, hogy itt vagytok. Ne legyetek restek, keressetek minket e-mailben, Facebookon, Instagramon, vagy ahogy csak szeretnétek. Persze csak, hogyha szeretnétek a sapkával. Így sütöget a néni. Mit tetszik készíteni? Ja, itt valamilyen aszalt gyümölcsöket árul, elől pedig valami nyáshashúst sütöget. Elindulunk itt lefelé az úton, a városba. Hát, ha ott könnyebben találunk fuvart, mert most itt annak nincs értelme, hogy várunk. Ilyenkor már rég szoktunk találni. Ugye most elég nehézkes, mert nem vagyunk olyan közel azért a Pekinghez. Teljesen vidéki zónában vagyunk, és így elég nehézkes olyat találni, aki bevisz minket. Az a jó az egészben, hogy van nálunk víz, van nálunk kaja, van nálunk mobilaksi, és pipilni is voltunk, úgyhogy egy darabig el tudunk sétálni. Amíg valakit találunk. Most olyanok vagyunk, mint az Ázsia Expresszesek. Meg akik így ilyen vándormadarak. Azt én szerettem azt amúgy. Ázsia Express-t. És talán az volt a legkedvenc részem, amikor a 2 csaj nyert. Jó, tudod, hogy miért? Szerencsétlenek. Tudod, hogy miért? Na mondjad, Hát mert jó pofák voltak. Igen. Meg elsőként nyertek. mint nők. Első csajpáros. Na mindegy, szóval most megyünk ilyen Ázsia Expresszesen nyomjuk. Ott laknak hátul az emberkék, és itt van elől a kukájuk. Ők is szelektíven gyűjtik a szemetet. Megnéztem a térképet, és nem sokára odaérünk egy nagyobb városba, Huangguchengbe. Aztán hát bízunk benne, hogy ott már találunk valakit. A másik oldalon is sétálgatnak. Ők nem jól sétálgatnak, mert szembeforgalommal kell. Közben a Tomi az már itt ismerkedik, elkezd stoppolni. Mert hát nyilván utána olvasunk, hogy szabad-e valahol illegális, de szabad stoppolni. És hát csak bizalmatlanok az emberek. Nyilván külföldi vagy, stb. Azt se tudja, hogy ki vagy, kinek a fia borja, nem fog neked megállni.
Ha csak nincs szerencsénk. Hát még nincs, még nem volt. Próbáltam így inteni neki, hogy álljon meg, de hát csak visszaintegetett. De legalább integetett. Köszöntetek egymásnak. Nagyon jó. Sokkal előrébb vagyunk tőle. Merci azt mondja, jön valaki, állítsuk meg. Nézzétek ki jön. Amúgy lehet hamarabb vinni el minket, mint egy autó. Az is lehet. Én csak a hangját hallottam. Nem, tele volt az autó, integetett, hogy tele volt. Hi, ni hao. We would like to go to Beijing. Could you take us a small part of the route? 啊，上北应该是要去北京，让你带他去，你问问。上北京啊？上北京现在那什么？软件有翻译软件。您好，不好意思，我们想叫辆车回北京，但是很遗憾没叫到。啊，行，捎过去去吧。您能送我收拾收拾后边，捎过去。 How long could you take us? 不 Are you going back to Beijing? 啊，我只能二环。我不能进二环。Around Suyushi Street. Is okay? 稍微等一会儿啊。 Meg tudnád mutatni, hogy az körülbelül hol van, hogy melyik metró megálló?这是哪呢？前方路段限速25。北京底下的。在导航下方查看行程剩余公里数和到达用时。是吧？是吧？ Fontos, hogy megtudjuk. Srácok, nekünk most az nagyon fontos, hogy megtudjuk, hogy meddig tudnak elvinni minket, de nagyon rendesek voltak, megálltak, elpakoltak a kocsiba, beülhettünk. Kíváncsi vagyok, hogy meddig fognak tudni elvinni, jó fejségből. De ez is milyen jó már, hogy nem nagyon volt szerencsénk, hogy be tudjunk ide hozzájuk ülni, de pár szót beszélnek angolul, nagyon rendesek, a többit azt fordítóval oldottuk meg, közben én is megcsináltam a telefonomat, hogy legyen rajta kínai billentyűzet, és akkor be tudja írni a telefonomra, hogy meddig tudnak elvinni, hogy meg tudjuk tervezni az útvonalunkat. Hát majd mindjárt meglátjuk. És amúgy nem kellett sokat stoppolni. 5. autó. Az 5. autó volt, igen. Ők egyébként Peking alól, Yinanból származnak. Megmutatta nekünk, hogy ők most oda mennek vissza, jó messze. Azt azért hozzáteszem. Yinan, kérlek szépen, Peking. hát délre van Pekingtől jóval. És mindjárt megpróbálom megmutatni. Itt az még olyan 300 kilométer lesz. Az igen, tehát úgy van, hogy itt vagyunk mi most, ők ide mennek Yinanba, és itt van Shanghai lent, itt az ujjam, ahol van. Szóval, ja, hát azért rendesek, hogy elvisznek minket egy darabon. Azt mondta, hogy nem tud bevinni a 2-es ringen belőle minket, valószínűleg azért, mert hogy nincsen neki rá engedélye, de ez nem probléma. Mindjárt megérkezünk most már célunkhoz. Szerencsénk volt, hogy sikerült így elvitetni magunkat. Képzeljétek el, hogy nem működött az Alipay-en a fizetés, mert kínai bankkártya kellett hozzá, vagyis hát azt kért, hogy magánszemélynek tudjunk utalni pénzt. Ez volt a lényeg. Igen, és akkor néztük, hogy milyen készpénzünk van, és hát volt dollárunk, így dollárt adtunk neki, és akkor így néztük, így tanulmányozták, hogy mi ez, nem értették. És Lefotózta, és nem tudta, hogy mi ez, tehát nem ismerte a dollárt, és elmondta, hogy nem ismeri ezt a pénzt, hogy ez mi. És akkor megmutattuk neki, hogy ez dollár, és hogy ez mennyit ér, és akkor mondta, hogy oké, és akkor welcome to China. Nagyon rendesek voltak, szóval semmi rosszat nem tudunk rájuk mondani.
Ott kell bevenni. Annyira nézzük, annyira néztük itt a időt. Igen. Ja. Nyau, nyau. Ja. Nincs is bekapcsolva Nincs neki rá. a izéje. Olyan hiányérzetem van, de a kamera pedig a táskában van, igaz? Várjál, hát nekem meg kell csinálnom a QR kódot. Én nem vagyok olyan úri nép, hogy vizakártyával csak úgy átmegyek a kapun. Nagyon rendesek voltak ezek az emberek, hogy elhoztak ide minket a metró megállóhoz a semmi közepéről. Nem akartak amúgy idáig hozni, de mondtuk, hogy a metróval nekünk könnyebb lenne a bejutás, úgyhogy ezért hoztak el ide, és innen pár megálló tényleg nem sok, és akkor utána ott leszünk, és hogyha megérkezünk, akkor onnan pedig egy másik videó fog következni. Okay. Nagyon nehéz. Meg is érkeztünk, ide fogunk bemenni a Silk Streetre, de azt majd a következő videóban fogjátok látni, hogyha tetszett ez az utazás. Szerintem jó volt, amúgy. De ha tetszett nektek is, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk a következő részben. Sziasztok! 请有序排队，依法接受安全检查。 Ha jön a komment, ezt nem úgy kell, bro. Mi csak annyit mondunk, relax amigo. Megyünk tovább, hopp, már itt se vagyunk. Ketten a világot bebarangoljuk. Iratkozz fel, por favor, és kolompolj velünk, javol. Merci a térképen jobbra fordul.